Hello, ez itt a strobi.com Screencast-nak a második epizódja, és most egy iPhone alkalmazást szeretnék nektek bemutatni, a neve Midomi, ami azt gondolom, hogy egy DJ-nek nagyon hasznos kis eszköz, hiszen ez a program azt tudja, hogy a hallott zenéből, vagy dalszövegrészletből, vagy ha eldúdolsz esetleg egy dallamot, internet kapcsolat segítségével megkeresi egy adatbázisban, és megmondja neked, hogy ki az előadó, mi a számcíme. Nézzük is, hogy hogyan működik. Ide egyszerűen csak rányomok, és csöndbe maradok. És már meg is van az eredmény. Dimitri Andreas, Run and Hide. Aki nem hiszi, járjon utána. Szevasztok!